Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Nagy szeretettel köszöntök mindenkit novemberi első szombati katekézisünkön. Továbbra is az eukarisztia titkát, az egyház titkát szemléljük, néhai 16. Benedek pápa korábbi beszédein, elmélkedésein keresztül. Mai napon is egy 1980-ban elhangzott szentbeszédét alapul véve próbálunk meg gondolkodni arról, hogy az egyház liturgiaként és a liturgiában létezik. Ehhez először is emlékeztessük magunkat az apostolok cselekedeteinek második fejezetében, a 42. versben szereplő jól ismert szentírási részre, amely így hangzik. Álhatatosan kitartottak az apostolok tanításában és közösségében, a kenyértörésben és az imádságban. Ebben az őskeresztény egyházról beszél Szent Lukács, az apostolok cselekedeteinek szerzője, de tulajdonképpen ez a mondat megadja minden idők egyházának a mértékét. Hiszen azt is akarja mondani, hogy az egyház mindig újra és újra az imádságból, a liturgiából születik meg, a liturgia ünneplésében él, és mindig szüksége van erre a megújulásra. Krisztusban élünk, Krisztusból és Krisztus felé tart a mi életünk. Azt mondja, hogy kitartottak az apostolok tanításában. Azaz az Isten igéjét valóságként, mindennapi táplálékukként élték meg. Az egyház hitének az alapja az az apostolok tanítása. Az apostolok, akikre Jézus Krisztus bízta ezt a tanítást. Ugyanakkor ez mind-mind szorosan összefügg. Az apostolok tanítása, a közösség, hiszen nem létezik egyház, nem létezik hithirdetés, hitnek a továbbadása közösség nélkül. Nem egy elméleti dolgot, egy ideológiát adunk tovább, hanem egy élő közösségnek a hitét. És ott van a kenyértörés, az eukarisztia másik ősi neve, és az imádság. Ha ahol nem ünneplik a szentmisét, az eukarisztiát, ahol nem imádkoznak, ott nem beszélhetünk egyházról. Az egyház ugyanis lényegénél fogva imádás. Az egyház tehát liturgiaként és liturgiában létezik, mondja ezzel ezt a szöveg, ezt 16. Benedek pápa állapítja meg. Az egyház ugyanis, ahogy hisszük és valljuk, egy élő templom, amely nem pusztulásra szánt kőből épült, hanem már rég meghaladta az összes többi templomot. Minden más templom, mi más kultúrában, vallásban létezik, az pusztán csak előképe az igazi templomnak, Krisztusnak. Krisztus a szegletkő, ő rá épül a mi életünk. Az egyház közössége azt jelenti, hogy közösen, együtt keressük, kutatjuk a szeretetet, és haladunk a szeretetnek az útján. Nagyon fontos, hogy az emberi élet először is az értelem keresés. Az Isten értelmes lélekkel ruházott fel bennünket. Keressük mindennek az értelmét. Mi az, ami irányt tud mutatni az életemnek? Az élet értelménél fogva ebben éppen is benne van a közösségnek a keresése. A közösség, amely hordoz, közösség, amely táplál és segít. A szeretet keresése is ott van, amely megoszt, bizalmat tanít, és megbízható, az egyház létének a mélységéig vezet el, az önajándékozás mélységéig, ahogy az Isten önmagát ajándékozza nekünk a szeretetben. Ezt a közösség által és a közösségben tudjuk igazán megtanulni. Nagyon fontos, hogy lássuk az egyház és az eukarisztia szoros kapcsolatát, illetve az eukarisztia és az egyházi rend, a papság szoros kapcsolatát. Az eklézia kifejezés egyébként, ahogy azt jeruzsálemi Cirill szépen megjegyezte, az egyház szó, tehát a Bibliában először ott található, amikor az Ószövetségben Áron
megkapja a papi tisztséget. A papság és az egyház együtt születik, elválaszthatatlanul összetartoznak, hiszen a felszentelt papok mutatják be az eukarisztiát, mutatják be a szentmisét, és a szentmisében való kitartás, a szentáldozáshoz való ragaszkodás az, ami megtart bennünket a krisztusi úton. De nézzük közelebbről is, hogy mit mond nekünk ez a mondat az apostolok cselekedetei második fejezetéből, hogy álhatatosan kitartottak az apostolok tanításában, közösségében, a kenyértörésben és az imádságban. Itt van először is tehát az ige szolgálata, az apostoli tanításban való kitartás. Szent Lukács itt nem pusztán az evangéliumról beszél, és talán azért is, mert már akkor nagyon sokan próbálták lejáratni az evangélium kifejezést, ahogy ez ma is nagyon sokszor így van, amikor valaki kisajátítják és pusztán csak hivatkoznak az evangéliumra, de nem élik meg az evangéliumot. Érdemes azt is felidézni, hogy az evangélium, az örömhír, vagy jó hír más fordításban végső soron az antik világban eredendően a császári üzenetet jelentette, ami azért volt jó hír, mert a világ urától, a császártól származott. Persze legtöbbször ismervén ennek a római világnak a sajátosságait, ez a kifejezés egy puszta cinizmus volt. De hogyha az evangélium kifejezést már Jézus Krisztusra vonatkoztatjuk, akkor ez a szó megtalálja az igazi értelmét. Hiszen az evangélium az az üzenet, amely a világ igazi és valódi urától, nem a földi urától, hanem a világ teremtőjétől, az Istentől származik. Az Isten hajol le és beszél velünk. Éppen ezért az evangélium a boldogság üzenete, és eltörli az elkülönülést, az izolációt, a kérdések körét, a sötét magányt, és fénnyel, világossággal ajándékoz meg. Hiszen ez az evangélium, ez az örömhír arról szól, hogy a világura eljön közénk, belép a mi életünkben, sőt, egészen odáig elmegy, hogy meghal az emberekért. Ez az igazi jó hír, ez az igazi örömhír, amely kiszakít bennünket a magányunkból, kiszakít bennünket a saját elképzeléseink bűvköréből, kiszakít bennünket a saját kényelmünkből. Persze sokszor nagyon fájdalmas ezzel szembesülni. Az igazság felismerése az önmagunkkal való szembesülést is jelent, amelyben ott vannak a bűneink, a gyarlóságaink. Éppen ezért ez sokszor egy fájdalmas felismerés. Ki kell lépni a megszokottságból. De csak így léphetünk ki, így juthatunk el a valódi szeretetre. Mint mondottam, Lukács, az apostolok cselekedeteinek szerzője nem az evangélium szót használja, hanem azt mondja, hogy az apostolok tanításában tartottak ki ezek az első keresztények. Az Úr az ő igéjét az apostolokra, a 12 apostolra bízta. És éppen ezért a 12 apostolnak a szolgálata, a szerepe lett az egyház egységének és jövőjének az alapja. Az apostolok egyszerre jelenítik meg egyfelől Isten jövendő népét, az új szövetség népét, ugyanakkor ennek a népnek a jövendő struktúráját is. Így világos lesz számunkra, hogy Isten szava az soha nem lehet privát tulajdon. Én nem tudom kisajátítani az evangéliumot, az Isten üzenetét. Ezért kell hangsúlyozni, hogy ez az apostolok tanítása. Nem az én tanításom, hanem én ezt kaptam az apostoloktól, az apostolok utódaitól. Az egyház folyamatosan adja tovább ezt a tanítást. Nem sajátíthatjuk ki ezt a tanítást. Az Isten igéje nem privát formában jön hozzánk, hanem az egyház élő hagyományán keresztül. Itt tehát mindazok a személyek vagy közösségek, amelyek kiszakítják az eredeti helyéről az Isten igéjét, a Szentírást kiszakítják az egyházból, és egy-egy mondatot, vagy az egyháztól függetlenül a Szentírásnak egy-egy részét idézik, sokszor az egyház tanításával szemben,
ők nem járnak el helyesen, hiszen az Isten igéjének az eredeti környezete az maga az egyház. Az egyház élő közössége. Az egyház élő közössége őrzi az Isten igéjét. Hogy az Isten igéje az ne süllyedjen el pusztán egy irodalmi létbe, hogy milyen szép a Szentírás, hogy néha olvasgassuk, mint egy irodalmi művet, vagy olvasgassuk, mint egy történelmi regényt. Ha így olvassuk a Bibliát, akkor az igazi értelmétől távol vagyunk. Az igazi értelme az egyház közösségében tárul fel. Az egyház közössége pedig folyamatosan úton van, tovább halad, folyton élő, és ott van benne a szenvedett, a megszenvedett tapasztalat, hogy hűségesnek kell maradni minden időben, minden történelmi korszakban, környezetben az Isten igéjéhez, azért, mert az nem a miénk. Azt én nem tudom a saját kényem, kedvem szerint alakítani, ahogy ezt sokszor manapság, de azért korábban is a történelemben sokan szerették volna. Ami tetszik, azt kiválogatom a Szentírásból, az egyház tanításából, ami nem tetszik, azt elhagyom, vagy teljesen átalakítom. Az Isten igéjét hűségesen őrizni kell, ez a mi feladatunk. Azért, mert nem a miénk, hanem ajándékba kaptuk. Az Isten szavát, tehát az apostoli egyháztól kaptuk. És nagyon sokszor abban áll ma is a kísértés, hogy a hit pasztorációja mellé, vagy éppen azzal szemben állítjuk csupán a saját okosságunknak a dolgait, saját okosságunknak úgymond a pasztorációját, hogy majd az én ötleteimtől megváltozik az egyház, az én ötleteim által megújulnak a keresztény közösségek. Azért tesszük ezt nagyon sokszor, mert nem bízunk igazán az Isten igéjének a hatékonyságában. Nem bízunk abban, hogy az Istentől nekünk ajándékba kapott hit önmagában képes bennünket átalakítani. És az igazi megújulást a hit őrzése és a hit továbbadása adja, és nem az, hogyha a hitet, vagy a hitnek egyes részeit a korszellemhez, a divathoz, vagy éppen a hitetlen világ elvárásaihoz kívánjuk alakítani. A világnak nem csupán saját magára van szüksége, hanem a világnak önmagánál valami sokkal többre van szüksége, hangsúlyozza József Ratzinger, 16. Benedek pápa. Azaz, hogyha az evangélium tanítását, az egyház tanítását átalakítjuk a saját tetszésünk szerint, vagy úgymond könnyítünk rajta, hogy másoknak is, a világnak is megfeleljen, akkor éppen a lényegétől fosztjuk meg az evangéliumot, a hívő közösséget, de a világot is, a hitetlen közösséget is megfosztjuk attól, hogy a hitnek az igazi arcával, Krisztusnak az igazi valóságával szembesüljön. Az embernek, az emberiségnek szüksége van a teljesen más jelre, amely megmutatja, hogy itt a földi életünkben megtapasztalt fizikai valóság még nem a teljesség, hanem az Isten szeretete valami sokkal többet és nagyobbat ajándékoz nekünk, mint amire mi képesek vagyunk. És hogy az Isten folyamatosan és dinamikusan belép a mi időnkbe, a mi jelenünkbe. És nagy feladat, hogy ezt mindig befogadjuk, hogy ne csak egyrészt mint egy történelmi dologra, múltbeli dologra gondoljunk, amikor a hitről, az egyház, az apostolok tanításáról beszélünk, de ne is azt gondoljuk, hogy ezt jogunk van úgy átalakítani, ahogyan azt mi szeretnénk, vagy jónak látjuk, hanem hogy a két véglet között meg tudjunk maradni Krisztus igazi szándékában, hogy nagy-nagy alázattal fogadjuk az apostolok tanítását, mert csak akkor fogja kifejteni a hatását, ha így fogadjuk, ha be akarjuk fogadni, meg akarjuk őrizni, és hűen akarjuk tovább adni. És az ige, az Isten igéje mellett ott van a szentség. Ugye azt mondja ez a szöveg, hogy kitartottak a kenyértörésben, azaz az eukarisztiában, a Szent Mise ünneplésében. Az egyház nagyon sokszor megfogalmazta, hogy az egyház az eukarisztiából, az oltári szentségből él. Enélkül
csak emberi közösség lenne, enélkül előbb-utóbb csak elszáradna. Az egyház ereje abban rejlik, hogy az Úrhoz ragaszkodik, és az Úr pedig nem engedi el az ő egyházát. Aki folyamatosan, nyugodtan és türelmesen, alázatosan és hűségesen vele együtt küzd, azt az Úristen vezetni fogja. Attól a fényét nem fogja megtagadni. Lehetnek nehéz, szomorú helyzetek, de újból és újból felcsillan számunkra az igazi fény. Hogyha valóban az Isten szentségéből, az egyház szentségeiből, különösen a szentmiséből, a szentáldozásból akarunk élni. Kitartani a kenyértörésben. Tehát ez egy óriási feladata minden idők egyházának. És hogy a kenyértörést, az eukarisztiát is, ahogy az Isten igéjét ajándéknak tekintsük. A szentmisét ne a saját tulajdonunknak tekintsük, amit alakíthatunk, formálhatunk, ahogy gondoljuk, hanem amit a hívő közösség Krisztustól ajándékba kapott, amit hűségesen meg akarunk ünnepelni, meg akarunk tartani, és tovább akarunk adni következő nemzedéknek. Az eukarisztiában azt ünnepeljük, hogy Krisztus valóban odaadta magát, valóban kiosztotta magát, a megtört kenyér. Tehát csodálatos ez a kenyértörés kifejezés, hiszen mutatja, hogy Krisztus valóban megtörte önmagát értünk. És ez ismételten újból és újból minden szentmisében megtörténik. Ebben van az eukarisztia nagysága, és éppen ezért nem játék az eukarisztia, hanem valóság. És leginkább akkor szembesülünk ezzel, amikor a halállal, az elmúlással szembesülünk. Keresztény ember a halálra adott igazi választ az eukarisztiában, a szentmisében találja meg, amely az örök életnek, a feltámadásnak a kenyere, az örök életnek az ünneplése. Hiszen a halállal, elmúlással szembesülve az igazsággal szembesülünk. Amikor lenyúlva a halál mélységeig tudjuk keresni, kutatni ezt az igazságot, akkor találunk rá erre a reményre, hogy az Isten még ebben a mélységben, a halál pusztulásában sem hagy magunkra bennünket, hanem utánunk nyúl. A kenyértörésben csak akkor tarthatunk ki, hogyha hiszünk az örök életben. Ha hisszük és valljuk, hogy ez az örök élet kenyere, nem pusztán egy baráti összejövetelnek az osztozkodása, hanem ez Krisztusnak az ajándéka, aki önmagát megtöri, és önmagát odaadja számunkra. És ez még egy fontos dologra is felhívja a figyelmünket, hogy akkor tudunk kitartani a kenyértörésben, a önmagát megtörő, önmagát odaajándékozó, Krisztussal való közösségben, ha mi magunk is ezt merjük megtenni. Azaz, merjük megtörni önmagunkat, merjük az áldozathozatalt, a szegények, a rászorulók szolgálatát vállalni. Így lesz az eukarisztia a világ minden szociális feladatának, átalakításának tulajdonképpeni kiinduló pontja. Hiszen ebben az egyház karitatív és szociális tevékenysége is megtalálja az értelmét. Nem pusztán emberbaráti tevékenység, hanem az Isten szeretetének a továbbadása. Hogy ebben Krisztushoz az önmagát odaajándékozó, önmagát a kereszten megtörő és az engedelmességet, a szeretetet a halálig vállaló szolgálatban, Krisztus szolgálatában részesedhetünk, és ezt látjuk az egyház szentjeinek életében, és nem is kell most itt felsorolni mindazokat a szenteket, akik különösképpen ebben a szegények felé való odafordulásban, az egyház karitatív, szociális életének, szolgálatának a felvállalásában kiemelkedőt alkottak. Novemberben ünnepeljük Árpád-házi Szent Erzsébet ünnepét, de gondolhatunk Teréz anyára, és gondolhatunk az egyház számtalan szentjére, akik a mindennapokban nem a feltűnést keresve, hanem a szolgálat szellemét keresve váltak hasonlóvá Krisztushoz. Úgy ünnepelték a szentmisét, az oltári szentséget a templomban, hogy onnan kilépve is
ezt folytatták, amikor embertársaikhoz odafordultak. És így mutatja meg számunkra az oltári szentség, hogy ebben a közösségben, az egyház közösségében nincs többé idegen, nincs többé olyan személy, akihez nekem nincs közöm, hiszen az eukarisztiában válunk igazán egymás testvéreivé. Krisztus arra hív minket a kenyértörésben, az eukarisztiában, hogy mi is megtört kenyérré váljunk. Akkor vesszük méltó módon magunkhoz a megtört kenyeret, az oltári szentséget a szentáldozásban, ha mi is a szeretetet így akarjuk gyakorolni, ha mi is a hétköznapokba akarjuk beletörni az életünket, áldozathozatalunkat, fájdalmainkat, mindazt, ami ott van bennünk. Szent Lukács még azt is hozzáfűzi a születő egyházról szóló beszámolójában, hogy kitartottak az imádságban. Az imádságban való kitartás, ez szorosan kapcsolódik a kenyértöréshez, tehát a Szent Misében való kitartáshoz, de tulajdonképpen ennek a kitágítását, kibővítését jelzi. Hiszen a mi keresztény életünk nem szorítkozhat pusztán csak arra az egy órácskára, amikor ott vagyunk a Szent Misén, hanem ezt akarjuk kitágítani, amikor az imádságban egy tágabb horizontot adunk ennek, és az egész napunkat átjárja az eukarisztikus lelkület. Az oltári szentség ugyanis nyitott kapu Istenhez, és Istentől pedig hozzánk. És ez az egész életünket, napunkat át kell hassa. Ebből születik meg az egyház hivatalos imádsága, a zsolozsma, amikor is a zsoltárokat, az Ószövetség, a választott nép imádságait ismétli, énekli, imádkozza az egyház. De ebből kell forrásozni a mi személyes imádságunknak is. Hiszen az imádság nem más, mint a keresztény hívő embernek a lélegzetvétele. Ha nem imádkozunk, akkor elhal bennünk a hit, a remény és a szeretet, akkor nem lesz egészséges a mi szívünk, lelkünk. Az imádság lélegzésére minnyájunknak szüksége van. Ennek az imádságnak a kiinduló pontja a Szent Mise, és ezt folytatjuk családjainkban, amikor családok, barátok közösen imádkoznak, amikor egyénileg elvonulva a szobám mélyén, vagy bárhol máshol imádkozom. Akkor bekapcsolódok az egyház imádságába. Amikor a rózsafüzért, keresztúti ájtatosságot, litániákat, vagy az egyház bármely más imádságát, a népi ájtatosságnak bármely más formáját imádkozzuk, akkor azt tesszük, amit az apostoli egyház, az őskeresztény egyház tett, hogy kitartunk az imádság szolgálatában, az imádság valóságában, hiszen erre újból és újból állandóan szükségünk van. Szükségünk van, hogy levegőhöz jussunk, hogy lélegezzünk. Ennek szinte észrevétlen módon kellene, hogy áthassa az életünket, hiszen minden gondolatunk, cselekedetünk, amikor tesszük a dolgunkat a hétköznapokban, otthonainkban, munkahelyünkön vagy bárhol, az is imádság. Ha ilyen krisztusi lélekkel teszem a kötelességemet, a feladatomat, így hajolok le embertársaimhoz. Mindnyájunk feladata ez, testvéreim, hogy mindezekben a dolgokban kitartsunk. Álhatatosan kitartottak az apostolok tanításában és közösségében, a kenyértörésben és az imádságban. Kérjük az Urat ebben a mostani szentségimádásban, és bármikor is mindennapjainkban, imádságainkban, amikor leborulunk elé, hogy ebben erősítsen meg bennünket. Mi, a mai egyház is ebben tudjon kitartani az apostoli tanításban, az egyház közösségében, az eukarisztia, a Szent Mise ünneplésében, és az állandó, szüntelen imádságban. Amen.